ugye az én gyerekeim sportolnak. Azt szoktam nekik mondani, hogy amíg nincs vége, addig küzdünk. Tehát olyan nincs, hogy látom, hogy 50 méter az előnye, és feladom. Legyen 30, és veszíts úgy, de megtettél mindent. Olyan, hogy valaki 20 évesen főnök lesz, és ő jó főnök, az egy rendkívül ritka áldott állapot lehet, mert azt meg kell tanulni. És nem is főnöknek lenni kell megtanulni, hanem olyan embernek kell lenni megtanulni, amitől alkalmassá válsz főnöknek. Szerintem egy ember elvesztés és a születés között lehet látni mindenfajta transzcendentális összefüggést. Elveszítünk egyet, és születik egy lélek a világra, ahogy azt. De közben meg ez egy egymástól nagyon elváló két dolog. Tehát az egyik egy végtelen szomorúság és egy befejezés. Akkor is, hogyha mindenfélében hiszel, akkor is befejezés. A másik, a születés, az meg nem önmagában egy születés, nem egy életteremtése, az egy családi érzés, egy összetartozás, egy minden fölött lévő szeretet megszületése. Ez fantasztikus. Köszöntöm Önöket, Kadarkai Endre vagyok. Ez itt a Hallgatlak, jó tanácsok az élethez, a Reggeli és a YouTube csatornám közös produkciója. Mint ahogy azt már megszokhatták, minden második héten egy izgalmas vendégemmel életének meghatározó tapasztalatait és tanulságait beszéljük meg. Most következzék Rónai Egon. De mielőtt őt kérdezném, kérem hallgassák meg a műsor támogatójának rövid üzenetét. Életed minden pillanata értékes, hiszen belőled csak egy van. Szükség van rád. Életre való biztosítások az NN-től, már külföldi gyógykezelésre is. A második Orbán interjú másnapján beszélgetünk, tehát tegnap volt ennek az interjúnak a felvétele. Elégedett vagy? Sosem. Sosem? Teljesen sosem. Menet közben is már érzed, hogy mi volt a kihagyott zicser, vagy visszanézed mondjuk este? Menet közben más, mert menet közben arra koncentrál az ember én arra koncentrálok elsősorban, hogy hogyan menjünk tovább, hogy merre vigyem tovább, hogy valamire jussunk. De közben az ott van, hogy ettől át is lépünk egy csomószor olyan dolgokat, ahol le lehetne horgonyozni, csak akkor megáll az interjú. És erre egy ilyen miniszterelnöki interjúban egész egyszerűen nincs idő. Tehát ott menni kell, hogy minél több témát érintsünk, minél több dologgal kapcsolatban nyerjünk ki információt. Amikor először hallottad azt, hogy egy podcastben azt mondta Orbán Viktor, hogy most már eljött az ideje, hogy előbb-utóbb leüljünk egymással Rónai Egonnal, akkor az neked büszkeség volt, kíváncsiság, ez téged frappírozott, vagy azt gondoltad, hogy 15 évig miért nem került erre sor? Ez az utóbbi, az egyértelműen megvolt, de hát persze közben meg azt mondtam, hogy akkor csináljuk. Akkor ne ígérjük, csináljuk. Ez úgy volt, hogy én nem láttam, Lentulai Krisztián követte el azt az interjút, és ő küldte át nekem, hogy tudsz erről? És akkor néztem, hogy hát jó, hát akkor, hogyha ő úgy gondolja, akkor én állok elébe. Ugye az a kérdés merült ott fel Orbán Viktortól, hogyha engem egyáltalán ez a lehetőség érdekel. Na most azért 15 éve várunk erre a lehetőségre, hogy kérdezhessük a miniszterelnököt. Persze, hogy érdekel. Érezted ennek a tétjét? Hogyne? Hogy egy oldal nagyon vár tőled valamit, tehát hogy na most akkor történik egy nagy súlyú, nagy tőkesúlyjal bíró interjú, hogy ennek azért nagyobb más lesz a hatósugara, ereje, talán még a pályádra vonatkoztatva is, mint az eddigé. Hogyne, persze, hát ez ebben benne van. Egy miniszterelnöki interjú az mindig más. Ha 15 évente, sőt, hát ugye Balogh Gyuri csinálta az utolsó miniszterelnöki interjút. Még a 2010-es időszak előtt, a nagy interjúra gondolok. És hát azért az nagyon-nagyon rég volt. Egyeztettetek témákat, vagy minden rád volt bízva? Nincs témaegyeztetés, minden rám van bízva. Annyi van, hogy a Trump látogatás másnapján, vagy 2 nappal később jött hozzám az első interjúról, ott egyetlen kérés volt, hogy erről a látogatásról, erről az amerikai útról kérdezzem. Hát mondom, nyilván kérdezem, ez kihagyhatatlan, most jött haza. De semmi más nem volt. És most itt a másodiknál sem volt semmi több. Annyi volt, hogy mennyi lesz az időtartam. Hát mondom, én 1 órára szánom. És az élőben történik? Élőben volt. Az első az felvétel volt, 2 órával később ment ki adásba, ez pedig teljesen élő volt. Ez kinek a kérése volt?
Ez fura volt, mi szerettük volna az élőt, először azt mondták, hogy ne legyen élő, mert nem biztos, hogy pontosan érnek, meg egyszerűbb, hogyha felvesszük, úgysem vágjuk, mert az elsőnél sem merült fel a vágás. És aztán megérkezett a miniszterelnök, leült velem szemben, talán ezt ki lehet kotyogni, és kérdezte, hogy élő lesz? Hát mondom, nem, bár nem rajtunk múlik. Hát akkor legyen élő. Úgyhogy ez így lett. A támadások, vagy a kritikák, amelyek érték ezt az interjút, azok téged megkarcoltak egy picit is? Mert ugye most olyan felfokozott politikai légkörben él az ország, hogy egy ilyen interjúnál szerintem kikerülhetetlen, hogy az egyik oldal az azt mondja, hogy ezt és ezt miért nem kérdezted meg, a másik lehet, hogy túl keménynek tart majd. Mind a két oldaltól kapja az ember, ez a teljesen megnyerhetetlen helyzet, egy ilyen helyzetben egy miniszterelnöki interjú, egy ilyen politikai légkörben. Az egyik oldal azt mondta akkor is, hogy Rónai próbálkozott, de a miniszterelnök úr hát agyoncsapta a válaszaival. A másik oldal azt mondta, hogy ezek milyen kérdések, hát, és a lényeget miért nem kérdezte meg, és mindig az a lényeg, ami neki fontos. Tehát ebben nem tudsz igazán okos lenni. Mész a magad útján. De azért az embert, amikor 100-ával, 1000-ével kapja, akkor azért mégiscsak megérinti. És akkor mi van, amikor téged megérint? Akkor a feleségem azt mondja, hogy nem akarnád a Facebookot otthagyni egy kicsit? Azt hittem azt mondja, nem akarnád a politikai interjúkat otthagyni egy picit. Hát ismer, ezt nem mondja. Ezt nem mondja? Azt nem mondja. Azt mondja, hogy bár csak ne, de közben meg hát nyilván pontosan tudja, hogy hát ez a szakmám. Hát neked sokfajta műfajod volt. Sportot is közvetítettél, voltál programigazgató, portréinterjúkat készítesz, nem is akármilyeneket, szóval tudnád te azért a politikai csatazajon kívül is létezni. Na de hát van benne 16 évem, 16-15 évem. És egészen addig, ameddig ez a kiélezett helyzet nem volt, azt mondták, hogy jól csinálod, most azt mondják, hogy áruló vagy, meg azt mondják, hogy csicska vagy, meg azt mondják, hogy meg ezt mondják, meg amaszt, akkor azért tudod, hogy valahogy mégiscsak ebben megálltad a helyed, akkor miért keresnél mást? Ez most nehéz, ez egy nehéz időszak. Akkor csinálja jól egy politikai újságíró a munkáját, ha mind a két oldal talál kivetni valót a munkájában? Ha mind a két oldal többet vár tőle, nem kivetni valót, az egy dolog. És abban van is, amikor igaza van egyiknek vagy másiknak. Mert hogy miért ne lehetne, én sem vagyok tökéletes. Az fontos, hogy mit várnak tőlem. És hogyha többet várnak tőlem, az azt jelenti, hogy magasra van rakva az a bizonyos léc. Az, hogy ők azt gondolják, hogy átmentem alatta és nem ugrottam át fölötte, az persze baj, de nem lehet minden lécet átugrani. Egy miniszterelnöki interjúban meg különösen nem lehet, mert annak nem ez a műfaja. Tehát az elsőnél is nagyon sokan várták azt, hogy vagy Orbán Viktor látványosan legyőz engem, vagy én látványosan legyőzöm őt. Ehhez képest mi történt szerinted, a te értelmezésed szerint? Ehhez képest szerintem készült egy klasszikus miniszterelnöki interjú, kérdés jött válaszra, és ezek a válaszok, ezek meglehetősen kimerítően részletesek voltak, a kérdések pedig célirányosak voltak. És egy miniszterelnöki interjúban ennyi van. Lehettél volna bátrabb? Most így visszagondolva? Persze. Persze, csak hogyha nagyon bátor vagyok, akkor a beszélgetést agyoncsapom. Tehát meg lehet kérdezni azokat a pénzügyi és hasonló irányultságú kérdéseket, amiket ezerszer megpróbált feltenni az ellenzék a parlamentben és mindenhol, és erre megvannak a készen elkövetett válaszok. Tehát az ott van a fejben, nem kell hozzá felkészülnie. Ezeket meg fogom kapni, és minden egyéb elő be fog zárulni. Nem csak ő, az összes interjú alany így működik. Ha olyat kérdezel, amit ő agressziónak érez, akkor bezárul. Nekem pedig az volt a célom, hogy minél szélesebbre nyissam ezt az ajtót, nem az, hogy érésen valahogy bekandikáljak. Még egy mondat a politikai interjúval kapcsolatban, aztán eltávolodunk ettől, hogy amikor Magyar Péterrel interjúztál, és átadtál neki egy piros dossziét, annak is volt egy utóélete, finoman szólva. Ugye ő fölállt és ott hagyta a stúdiót. Bármiben önkritikus vagy? Tehát csinálhattad volna te azt máshogy? Sokféleképpen csináltam. Előtte is törtem a fejem, hogy mit csinálják aznap délután. Ez egy teljesen spontán ügy volt. Ugye a választás utáni első hétköznapon hétfőn jött be, európai parlamenti választás, és ott a politikusi záróbeszédében éjjel 2-kor, amit mi még élőben közvetítettünk vasárnap hajnalban, azt mondta, hogy nem hívják őt a különféle televíziók szerepelni, és akkor felsorolta a TV2-től az ATV-ig az összeset. És hát mi az ATV-ben vért izzadtunk azért, hogy jöjjön.
És jött egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször. Jött a hajnali műsorba, ült velem szemben, most már tényleg nem tudom fejből megmondani, háromszor vagy négyszer az egyenes beszédben, majd azt mondja, hogy nem hívtuk és nem jöhet be. És mondja úgy, hogy tudja, hogy hétfőn várjuk a stúdióba. És akkor mondtam a kollégáknak, hogy gyűjtsük már ki. Hányszor hívtuk, hányszor volt, hányszor szerepelt a híradóban, minden nap, minden híradóban Ez a te szerepelt. ötleted volt? Tehát te szorgalmazott, hogy gyűjtsétek Persze, ki. persze. Az ATV-s dosszié az speciál pont piros. Tehát, hogy ez egy piros dosszié volt, annak a világon semmi jelentősége nem volt, adjatok egy dossziét, belerakom a papírokat. És beleraktuk egy ATV-s dossziéba. És azon gondolkoztam, hogy ha én ezt a végén adom oda neki, az úgy fog kinézni, mint az egész beszélgetés alatt arra vártam volna, hogy a végén oda nyomom, hogy itt a dosszié. Nem, sokkal egyszerűbb, odaadom a dossziét, nem kérek semmit, nem kérem, hogy olvassa most itt fel, nézze át, semmit, vigye haza, nézze meg, nem úgy volt. Hogy mi lett belőle, az már kettőn állt. De neked mi volt a felelősséged? Azt mondod, hogy Ja, kettőn igen. Hát egyetlen egy olyan kifogást tartottam az egésszel kapcsolatban jogosnak, hogy lehet azzal kellett volna kezdeni, hogy gratulálok, és egyúttal szeretném átnyújtani. A gratulálok szó az elmaradt, és nem volt rá idő utána, mert hiszen pillanatok alatt elfajult ez a beszélgetés. Az én szándékom ellenére teszem hozzá. Sőt, én meg is köszöntem neki azt, hogy elrakja a dossziét, mert ugye ezt mondta először. Köszönöm szépen, el fogom rakni, köszönöm, ennyit akartam. Ez így hangzik el a beszélgetésben, és utána folytatja. És ahogy folytatta, gyakorlatilag azt gondolom belelovalta magát abba, hogy ott hagyjon engem. Egy erős gesztus volt, ő szerintem a sajátjai előtt jól jött ki belőle, és azt gondolom, hogy akaratomon kívül én is megosztottam a közönséget, és az egyik fele azt mondta, hogy nem volt igazam, a másik fele meg azt mondta, hogy nagyon is. Ez reparálódott, ez a viszony kettőtök közt? Azt hiszem, abszolút. Hát ő profi politikus lett az idők során, és azt hiszem, hogy az a fajta kapcsolat, ami politikus és újságíró között a rendszeres találkozás által kialakul, az megvan köztünk is. Hát több ebben nincs, nem is kell, nem is szabad tulajdonképpen. Azt mondtad, hogy feleséged nem is tehetné meg, vagy ismert téged, hogy téged megpróbálja lebeszélni arról, hogy ilyen nagy intenzitással készíts például politikai interjúkat. Mennyit dolgozol te egy héten? Úgy megnéztem, hogy hány műsor készül, hát megszámolni se egyszerű. Sokat. Én szeretem ezt a műfajt. Azt lehet mondani, hogy tulajdonképpen ez valahol a szenvedélyem is. Több annál, nem? Mire gondolsz? Drognak nem mondanád? Nem. Nem? Nem. Tehát nem leszünk, vagy lettél ennek függője? Nem. Azt hiszem nem. Azt hiszem nem. Tehát amikor például a sporttévés munkám véget ért, akkor ott volt egy dilemma, hogy sport vagy politika. Volt két ajánlatom, az egyik a politika felé vitt, ugye az lett, a másik bent tartott volna a sportban. Lehet tudni, hogy az MTV hívott téged, a londoni olimpiát vezetted volna. Igen. Te lettél volna az egyik arca. Igen, lehet tudni. És akkor én gondolkoztam rajta, hogy egyáltalán. Vagy valami mást esetleg, hogy kell ez. Akkor ugye én túl voltam egy rádiós időszakon is, voltak rádióim, amiket éppen eladtam úgy, ahogyan eladtam. No, erről majd beszélünk. Ezt hagyjuk. És hát ugye eltöprengtem rajta, hogy biztos-e, hogy ez az egyetlen út. De azt hiszem, hogy jól döntöttem, hogy így vagyok. A kérdésedre válaszolva én el tudom képzelni magam minden további nélkül, mikrofon meg kamera nélkül, de miért tegyem, ha szeretem? De nem a látszás a lényeg. A könyvedben van egy félmondat, hogy a látszódás, a jelenlevés, az tud függővé tenni. Az kétségtelenül így van, de ez nem a karakter megmutatásáról szól, hanem a jelenlétről szól. Tehát, hogy csinálsz valamit, és az, hogyha csinálod, akkor az legyen feltűnő, mert másképp minek csinálod egy olyan szakmában, ami egyébként arról szól, hogy mutatjuk magunkat, mutatjuk a terméket. Mi is termék vagyunk, meg a műsorunk is termék. Ha az nem látszik, akkor teljesen felesleges. Teljesen felesleges? Teljesen. Ha nem látszik, akkor elvész. Itt az, hogy a te munkád gyümölcse elvész, az egy lelombozó dolog. Voltál te így? Hogy úgy érezted, hogy nem látszódik, nem annyira értelmes az, amit csinálsz, pedig jó. Erre azt tudom mondani, és ez nagyon igazságtalan, és most, amikor a Big Picture díjátadó volt, akkor
Petr Andris barátom fogalmazta meg, aki a sportos díjat kapta, hogy milyen jó, hogy feltűntünk valakinek. Mert hogy egyébként ez pontosan így van. Én akkor 10 évig voltam előtte a Sport TV-ben. Az egyik arca voltam a Sport TV-nek. És amikor átültem a TV-be közéleti műsorokat vezetni, akkor az egyik igen ismert politikus egy beszélgetés után azt kérdezte tőlem, hogy egy dolgot mondj meg nekem, Egon. Hol voltál te eddig? És ott ültem vele szemben, hogy ezt hogy érted? Hát a Danubiusból még valahogy derengsz nekem a 90-es években, de teljesen eltűntél. Hol voltál? Mert ha te nem vagy sportrajongó, te a sportosokat legyenek bármilyen jók, egyáltalán nem fogod ismerni. Teljesen kiesnek a képből. Neked ez a része hiányzott? Hogy mikor lesz már országosan ez a fajta ismertség? Nem. Ezen én nem gondolkoztam. De élvezni viszont élvezed, nem az ismertség Persze. részét, a jelenlétét. Hát persze, de nem ez hiányzott. A feladat az volt a vonzó ebben. Hát azt előre úgysem lehetett tudni, hogy sikerült. Másfelől közelítek. Szerintem nagyon pontos gondolatkísérlete Edith Éva Égernek, hogy minden embert egy dolog mozgat, az az éhség. Hogy mire való éhség, az már különböző. Szeretetre, figyelemre, tiszteletre, elismerésre, pénzre, megbecsültségre. Téged szerinted mi? E tárgyban? Hát mind. Mind? Hát nem tudom. Ezzel nem gondolkoztam. A pénzre való éhség biztos nem mozgat eléggé. Abban én különösebben sosem voltam ügyes. Ezt majd árnyaljuk azért. Árnyalhatjuk, de nem, tényleg nem. Hát a szeretet az fontos. Az fontos. A szeretet az Hogy fontos. szeressenek. Igen. Nem feltétlenül bármi áron és bárki, de érezzek szeretetet magam körül, az például egy fontos dolog. Nekem ezért iszonyú fontos a családom, mert szeretem és szeretnek. Azonnal folytatjuk a beszélgetést, de addig is kérem hallgassák meg támogatónk rövid üzenetét. Ismerd meg a Dreamy Pilot hajszárítót, ami a gyors szárítást intelligens fejbőr és hajvédelemmel ötvözi. Beépített szenzorai valós időben figyelik a hőmérsékletet és a haj távolságát, így mindig tökéletes hőmérsékletet biztosít. Csatlakoztass telefonodhoz optimalizált hajad egészségét és formázását az AI alapú elemzéssel. Dreamy Pilot. Gyors, hatékony, intelligens. A te édesapád konferencier volt, színész, ugyanakkor szerintem azt a fajta elismertséget nem kapta meg, ami mondjuk járt volna neki, vagy amire ő vágyott. Egy kicsit különutas volt minden egyes műfajban. Tehát a konferenciék köz színész volt, a színészek köz konferencier. Nem lehet, hogy egy picit te ezt próbálod meg kompenzálni, vagy bizonyítani a saját magad életed során? Szerintem nem, de amit mondasz, az egyébként nagyon sokszor eszembe jut. Hogy az élet voltak éppen milyen kiszámíthatatlan és igazságtalan. Tehát jár-e nekem, most erre igen, azt fogják mondani sokan, hogy nem jár. Az a szeretet, amit egyébként én rengetegszer megkapok a nézőktől, hallgatóktól, olvasóktól. És miért nem járt ugyanez az apámnak, akit máig emlegetve nagyon sokan szeretnek vidéken, kis településeken, ahova elvitte a kultúrát, és ahova rendszeresen járt óriási művészekkel közösen, Mensáros Lászlókkal, Latabár Kálmánokkal, és most ezt nem fogom sorolni hosszan. De közben mindvégig az az érzése volt, hogy hát igazából ő le van szarva. Ő ezt érezte benne. Ezt abszolút. És szerinted le volt? Igen. Hogyne. Egy olyan sorsot volt kénytelen vinni, amiben benne volt a II. Világháború zsidóságot sújtó összes gyötrelme, benne volt a kívülmaradása a kommunista időszakban, és annak az összes hátránya, és aztán, mert hogy kétszer maradtál kívül a történelmen, így aztán, ami utána következett, ott sem voltál igazán fontos. Tehát nem volt tőled miért félni, és nem volt tőled miért kérni. És ott a konferenciékat, azokat pedig mindvégig egy ilyen köztes állapotnak tekintették. Két világsztár között valaki bejön és elmondja, hogy jön a világsztár. És ennél ez bonyolultabb, mert apunak voltak önálló estjei, voltak
saját versei, és nagyon szeretett másoktól verset mondani, és nagyon jól mondott verset. Szóval ennél ez bonyolultabb volt, de benne mindvégig ott volt az, hogy hát és akkor most ez ennyi? És akkor volt, amikor felterjesztették érdemes művész kitüntetésre, amire az volt a válasz, hogy hát nem pártag. Mondta, hogy emiatt nem lesz. Hát, Egonkám, akkor nem kapsz kitüntetést, úgy látszik. Szóval nincs összefüggés között. Nem hiszem, hogy van. Nincs. Hogy te viszont nyomod. De nem ezt nyomom, én a munkát nyomom. A munkát, De apu is nyomta a munkát. Embertelen mennyit dolgozott. Igen, de neked azért elismerések is jutnak. Nem is akár Ez az én szerencsém. Na erre mondtam azt az elején ennek a gondolatkísérletnek, hogy az élet milyen igazságtalan. Én tudom, hogy az én apám mit ért. Léner Péterrel beszélgettem 2 nappal ezelőtt, 3 nappal ezelőtt, valahogy így. Most fog kimenni a Húzósba. Aki ugye ennek a művészetnek, ennek a színházi világnak az egyik alapvetése. És mutass már egy képet apádról, mondta nekem, amikor bejött a stúdióba. Mert hogy emlékszem rá, de valahogy nincs előttem most. És akkor megmutattam, igen, tudom. Nagyon jó művész volt, mondta Léner Péter. De hát ez ennyit ér. Mondjuk azt sem tudom, hogy majd 20-30-40 évvel a halálom után az én életpályám mennyit ér, de a jelenem minden esetre megbecsültebb, mint az övé volt. Ugye ő úgy halt meg, hogy kapott egy infarktust a színpadon. Igen. Hazajött, noha megígérte, hogy ő ezt kivizsgáltatja, nem vizsgáltatta ki. Nagy nehézségek árán rábeszéltétek, bement a kórházba, ott is kapott egy infarktust, majd mikor hazajött, egy harmadik vitt el, amikor te is otthon voltál. Igen. Drámai körülmények közt. Ilyenkor a dű van benned, hogy miért nem voltál erőszakosabb? Ráharagszol, hogy miért nem volt lelkiismeretesebb, miért nem ment el orvoshoz, mert így 19 évesen mindezt végigélni, úgyhogy ő nem mondta el, legalábbis kezdetben az igazságot teljesen, azért az fölvet kérdéseket. Másnap már tudtuk, azt hiszem Szolnokon lépett fel, amikor rosszul lett. Jellemző módon végigcsinálta az előadást, majd jött a mentő. És akkor onnan a saját felelősségére hazajött. Még aznap éjjel. És telefonált másnap egy kollégája, hogy tudjuk-e, hogy mi történt az Egonnal, és hogy van. Na most az én apám akkor még aludt. Mert hazajöttek hajnali 2-kor, délelőtt 10 óra aludt. És anyuk kérdezte, de hát Jóska, nem tudunk semmit, mi van? Hát, hogy azt mondták, hogy infarktus gyanú, és azonnal menjen be Budapesten egy kórházba. Apám békésen aludt. Ennek van egy előélete, az én nagyapám orvos volt. Apu úgy nőtt föl, hogy mellette ült a körorvosi szekéren, és járták a falvakat Berhida környékén. Aztán később az Újpesti Kórházban volt orvos a nagyapám, apu pedig beiratkozott az orvosegyetemre családi elvárásoknak megfelelve, és egy egész fél évet járt is oda. De ez már arra jó volt, hogy a munkaszolgálat alatt ő operáljon a munkaszolgálatos században, ha baj volt. Úgyhogy egészen nonsens volt az élete eltekintetben is. Viszont amikor vége lett a háborúnak, ő fél évet töltött kórházban egy általános ízületi gyulladással, amit egy hordóból húzták ki a orosz katonák, amikor kimentek a németek Kaposvárról, ahol ő a hordóban bujkált szökött munkaszolgálatosként. És ott mindenféle betegséget összeszedett, fél év kórház. Soha többé nem volt hajlandó orvoshoz sem menni. Ezt azért úgy képzeld el, ez ma elő nem fordulhat, de ez a sötét 60-as évek, a középkor, hogy volt egy sebészbarátja, aki otthon műtötte a begyulladt sípcsontját fúróval és mindennel. Tehát az összes borzalmat tessék hozzá képzelni, megitta közben egy liter vodkát, vagy nem tudom mit, anyu asszisztált, aki néha elájult, és apám inkább otthon megműtette magát, és talált hozzá egy őrült orvost, aki ezt megcsinálta. Csak hogy ne kelljen kórházban. Csak hogy ne kelljen kórházban. De most ehhez képest volt 4 hónapot kórházban az infarktusa után, vagy 3. Úgyhogy nem haragudtam rá, értettem, azt hiszem, hogy mi történik vele. Na látod, például ez egy munkám nekem magamon, hogy én ne legyek ilyen az orvosokkal. Elküzdeni? Persze, hát én abban nőttem fel, hogy nem megyünk orvoshoz. Ez hülyeség. Ma például a feleségednek kell rábeszélni téged, hogy egyáltalán megnézes valamit? Némi ráhatása nem baja van, de azért ebben tudatosabb vagyok, pont ezért.
Tehát szerintem tudatosabb lettem, mint lennék különben, épp azért, mert ott van előttem apu története. Milyen érdekes, édesanyáddal pont máshogy jártál el. Nagy beteg lett, te ezt nem közölted vele, csak a nagyon fontos operáció előtt, hogy nagy a baj. Sokáig titokba tartottad. Na látod, ezzel van bajom, hogy jól tettem-e. De végül el tudod búcsúzni attól, akitől el akart. Úgyhogy inkább úgy vagyok vele, hogy igen, anyu kapott egy rákbetegséget, ami műthetetlen, de én is találtam egy orvost, aki azt mondta, hogy megpróbálja, mert van a szakirodalomban arra példa, hogy egy ekkora megmaradt májjal túl lehet élni. Ugye egy májrákot kapott anyu nagy valószínűséggel a gerincét érő szteroid kezelések okán. Ugye ez a korai szteroid használat volt az 80-as évek vége, amikor még igazán nem tudták, hogy járt és minkért a szteroidozás. És hát az ott egy eléggé reménytelen helyzet volt, de én tudtam, hogyha azt mondom anyának, hogy mi a valóság, és ezt meg is beszéltem az orvossal, akkor azt mondja, hogy hagyjuk a fenébe az egészet. Én meg nem akartam engedni, hogy hagyjuk. Mert ha van 1% esély, akkor próbáljuk meg. És tudtam, hogy erre nem tudom rávenni. Úgyhogy igen, ezt az 1% esélyt ezt jóval nagyobbra duzzasztottuk. Ő úgy tudta, hogy ez egy rutineljárás. És csak a műtét előtti napon tudta meg? Nem, a műtét utáni napon tudta meg. Tehát nem is tudta még a műtét miben Figyelj, létét se? ha meghal ott a műtőasztalon, akkor valójában mindegy, én így gondoltam. Ha pedig túléli, akkor meg azért mindegy, jobb úgy bemenni, hogy nem tudom, hogy az életemért harcolok. Azt tudta, hogy baj van, hát hogyne, hát intelligens asszony volt, elvittük a kórházba. 2001. szeptember 11-én délben vizsgálták, aztán 2:45 volt, amikor az orvos hívott, hogy beszéljünk, mondtam, hogy várjon már egy pillanatot, itt a tévében most éppen van valami. Akkor zajlott a támadás. Majd azt hittük, hogy ennek vége, borzalmas, szörnyű, na, megyek az orvoshoz, meghallgatom, hogy mit mond, borzalmas volt és szörnyű, számomra a legszörnyűbb. Majd visszamentem, és jött a következő torony. Tehát nekem ez a 2011. szeptember, ez. Azt mondod, hogy ezzel küzdesz, ma már picit máshogy csinálnál? Máshogy, persze. Tehát megmondanád, abból volt. Meg. De azt is tudnod kell ehhez, hogy anyu soha nem heverte ki, miközben volt egy társa addigra már, egy Misi nevű ember, de soha nem heverte ki apu elvesztését. Tehát ez a jövök majd Egonkám érzés, ez az utolsó 1-2 napban például ott volt vele a kórházban. És ha ezzel így viszem be, hogy figyelj, nincs semmi esély, akkor szinte biztos vagyok benne, hogy azt mondta volna, de próbáljuk meg, biztos vagyok benne, hogy azt mondta volna, hát akkor hagyjuk a csodába. Lesz ott nekem, akivel találkozzak. És akkor született meg az unokája, és ezzel zsaroltam. Hogy miatta kell? Hogy itt van Bálint. Bemegyünk, műtét, kijössz, meggyógyulsz, unokázol. És egy kicsit miatta is ment be. Ez így van. És a műtét után azért neki volt még 3-4, hát nem mondom, hogy jó napja, de tiszta napja. Amikor kiültették a fotelbe, lehetett vele beszélgetni, próbáltam etetni, bevittem a gyereket, megmutattam a Bálintot, hogy na, megműtöttek, és újra itt az unoka, tehát, hogy csináld, gyógyulj. De hát aztán nagyon gyorsan rossz vége lett. Ezt követően neked 4 gyereket született. És azon Ez gondolkodtam. egy kicsit úgy hangzott, mintha ez baj lenne. Nem, sőt. Meglepő. Hogy akkor már 39 éves volt. Van a kettő közt összefüggés? Ezen gondolkodtam. Tehát, hogy elveszíteni valakit nem jár-e azzal, hogy bizony nagyon fontos az, hogy folytatódjunk. Nekem egyszer egy nagy rendező mondta azt, hogy ugyanolyan megrázó volt ott lenni az édesapja halálakor, mint a felesége szülésekor. És hogy valahogy ő azt érezte, hogy a kettő közt ő a kapocs. És ennek a misztériumát átélni élete 2 legmeghatározóbb élmény volt. Lehet, hogy ettől rendező ő, és ettől nem vagyok én az. Nem tudom, nem hiszem. Tehát amikor Bálint megfogant, fogalmunk nem volt róla, hogy anyuval bármi baj van. Sőt, amikor Gergő fiam megfogant, még akkor sem,
Gergő már anyja hasában volt, amikor anyuval én elindultam a kórházba. Az simán lehet, hogyha anyuval nem történik az, ami történt, ha őt nem veszítem el, akkor az a családi élet, ahogy akkor voltunk, az tovább tart. Nem hiszem, hogy megmarad, de tovább tart. Miért? Mert anyuban volt ilyen tyúkanyó magatartás, tehát ez az együtt tartani, körbeölelni. És ha ő körbeölel, akkor nyilván jobban össze is tart. De közben meg nem emiatt ment szét az a kapcsolat. Úgyhogy nem, én ebben nem gondolok ennyire bele, és én úgy is voltam vele, hogy nem biztos, hogy nekem lesz még gyerekem, és akarok még gyereket a 2 után. Hát nekem van 2 gyerekem, 2 akartam, köszönöm szépen, meg vagyok, rendben vagyok. Aztán megismerkedtem Zsanettel, a feleségemmel, akinek nem volt még gyermeke. Nyilván olyat nem lehet mondani, hogy figyelj, én nagyon szeretlek, gyere hozzám feleségül, de gyerek az... Azért van férfi, aki ezt mondja, Van, de azt én nem fogom soha érteni. Én sem. És hát, igen. És hát aztán jött egy harmadik fiú. És akkor úgy néztünk egymásra Zsanival, hogy egy kislányt esetleg. És akkor jött a 4. kislány, Dorka. És hát aztán, ha rajtam múlna, sokkal fiatalabb lennék, tőlem még lehetne. De hát nem vagyok sokkal fiatalabb, semmivel sem vagyok fiatalabb. Még bevállalnál egy 6. Fantasztikus ez. Tehát a rendezőt azért nem gondolom ebben teljesen autentikusnak, bár mindenki saját maga éli meg a saját érzéseit, mert szerintem egy ember elvesztés és a születés között lehet látni mindenfajta transzcendentális összefüggést. Elveszítünk egyet, és születik egy lélek a világra, ahogy azt. De közben meg ez egy egymástól nagyon, nagyon elváló 2 dolog. Tehát az egyik egy végtelen szomorúság és egy befejezés. Akkor is, hogyha mindenfélében hiszel, akkor is befejezés. A másik, a születés, az meg nem önmagában egy születés, nem egy életteremtése, az egy családi érzés, egy összetartozás, egy minden fölött lévő szeretet megszületése. Az fantasztikus. És aztán az megmarad. Ha jó az a családi élet, és jól tudtok együttműködni, akkor az megmarad az az érzés. Még akkor is, ha nyilván hullámzik. Azt mondod, hogy van-e folytatás, vagy nincs. Te jó sokáig nem voltál vallásos. Aztán... Vallásos, azt hiszem, most sem vagyok. Nem vagy? Vallásos nem vagyok. Hívőnek mondanád igen, magad? Igen. Mi a különbség a 2 között? A vallásos az nekem egy kicsit bigott, az egy kicsit mindent attól tesz függővé, hogy mit olvas ki a hitéből, a könyvből, a imára kapott képzelt vagy valódi válaszokról. A hívő ember pedig azzal a gondolattal éli az életét, hogy teremtett a világ, és lesz folytatása a földi élet után is. És hogy a 2 között mi van, például én, és hogy nekem vannak szabályok, amiket be kell tartani, de ugye, hogy milyen mélységig tartod be a szabályokat, az én olvasatomban még az sem feltétlenül szabályozza és határozza meg azt, hogy te mennyire vagy hívő. Mert ezt nem neked kell, nem nekem kell, nem a földieknek kell eldönteniük. Hanem a Jóistennek, ha jól Így értem. van. De az elmesélhető, hogy a fordulópont, legalábbis az Istenhez való fordulás, az mihez volt köthető? Én azt tapasztaltam a saját életemben, hogy vagy trauma, vagy bizonytalanság, vagy válaszkeresés, vagy valamifajta kiúttalanság kell ahhoz, hogy az ember ilyesfajta horizontot váltson. Nálad is így volt? Igen, amikor kérdéseid vannak, és igazából nem is mástól vársz választ, hanem saját magadban keresed a válaszokat, akkor néha az ember ugye elbizonytalanodik, hogy hol van az a válasz. Akkor elkezd keresni olyan könyveket, amikben azt reméli, hogy Thomas Mannnál talál választ. Nem talál? De biztos talál. Thomas Mannnál sok mindenre lehet választ találni, ez egy fantasztikus zseni. De mondjuk adott esetben pont arra a kérdésre, hogy merre tovább, arra a kérdésre nem biztos, hogy tudja a választ a Buddenbrock-ház. Az elmondható, hogy ez melyik korszakodban volt? Persze ez elmondható, ez a 2000-es évek eleje volt, amikor közepe volt, amikor igazából nem tudtam, hogy mi legyen. Egyébként kérdezted az előbb a szakmámmal kapcsolatban valahogy ezt, és ott felmerült, hogy merre tovább. Talán ez ott zárult le igazából benne, amikor azt tudtam mondani a Németes Szilárd kérdésére, hogy jövök-e az ATV-be, hogy jövök. Mi táplálta a kétséged, hogy nem tudtad, hogy mi a jó irány? Volt egy magánéleti válságom, ugye a 2 nagyfiam édesanyjával előtte mentünk szét,
Volt akkor egy párom, akivel hát voltunk, de nem voltunk teljesen összhangban, és nem működött igazán. Volt a rádiózással kapcsolatban bennem kételj, hogy merre megy ez a szakma, és hogyan lehet ezt működtetni, akkor nekem volt 3 rádióállomásom. Már hogy te voltál a tulajdonos? Én voltam a tulajdonosa, meg az ügyvezetője, és voltak mindenféle bajok, hiszen jött 2008, és jött a válság, és hát akkor ott az emberre ugye ez a sok minden egyszerre elkezdett rázuhanni, és kerestem az utat, hogy merre. És akkor az emberben úgy a kétségei után úgy érzi, hogy talán válaszok is tudnak születni, ha kicsit tovább messzebb néz, mint a földiek. Ezt a 2008-as válságot említed. De menjünk bele a részletekbe, hogy miképp vettél fel jelzálók hitelt a Pont FM-re. Ez egy bonyolult konstrukció volt, pereskedni is kellett, aztán hagytad a fenébe, minden volt. Az egy tényleg elképesztő történet, csak így, hogy megpróbáltam szétszálazni. A lényege mégis az, hogyha én jól olvasok a sorok közt, te elbuktad a házad. Igen. Te tulajdonképpen... Mondom, hogy nem értek a pénzhez, látod? Majd én száfolom ezt egy picit később, de akkor te padlóra kerültél? Tehát mindent elvesztettél? Mindent szerencsére nem, mert mindent nem tettem rá. Tehát volt hol laknom, volt mivel autóznom, de volt, amikor már az volt a kérdés, hogy akkor most eladom az autót, mert nem fogom tudni befizetni a gyerekek ebédjét. Azért az olyan szintű volt. Ez 2008-9. És hát én mindent arra költöttem, hogy lábon tartsam a vállalkozást, tekintsük úgy a rádiózást, meg ott volt a Hírextra nevezetű internetes portál, és közben próbáltam értékesíteni az egész portfóliót, mert hogy az lehetett volna egy menekülési útvonal, hogy valaki nagy tőkével be tud szállni, és erre volt is jelentkező, aztán kiderült, hogy a jelentkező mögött egy másik jelentkező van, aki erősebb és fegyverrel közlekedik. Hát ez nem volt egy kellemes történet. De ilyenkor ilyen vitáknak, fenyegetéseknek is ki voltál téve? Hát hogy nem, utána jöttek motorosok. Én mentem kövérgázzal a gyerekeimmel, mögöttem megjöttek a motorosok. Minden volt, itt minden volt. De fenyegettek? Persze. Elmentem tárgyalni úgy, hogy leültem az emberrel szemben, mint hogy veled ülök, és kikerült a pisztoly az asztalra. És mondom, azt miért? Hát csak az nyomta a zsebem. Ilyenekre te tudsz higgadtan, ilyen mosolygósan reagálni, vagy betoltál, ahogy kell? Hát látszólag azt hiszem higgadt voltam. Betoltam, ahogy kell. Hát persze. Persze. Aztán az ember azóta már jól megérdemelt börtönbüntetéséből kiszabadulva azt hiszem, hogy jól él. De nem miattam került börtönbe, tegyük hozzá ezt is. De ilyen feszültségek, dilemmák, bajok, gondok után elvesztetted a házad, akkor ezt az oldalon nem ismerjük. Akkor másnap föl kell Rónaiagon, akkor mi van? Én nem vagyok egy összeroppanós fajta abban az értelemben, hogy akkor én most ülök napokon keresztül és nézek magam elé. Tehát én egy cselekvő típus vagyok. Lehet, hogy hibázom, mert hogy hirtelen cselekszem, de cselekszem. De azt te akkor hitted, tudtad, remélted, sejtetted, hogy lesz még neked szabad szemmel látható vagyonelemed? Azért egy házat elveszíteni 40-valahány évesen, azért az nem... De látod, megint nem ez érdekelt. Az dühít, az máig dühít, mert én álmodtam meg azt a házat, tehát tudom, hogy mi van benne. Igazából akkor ilyen helyzetben szerintem az a túlélési ösztön az erősebb, hogy akkor most fogjuk meg és csináljuk. Van 2 gyerekem. Tehát, hogy az nem úgy van, hogy most akkor én feladom, és azt mondom, hogy itt ülök, nő a szakállam, ülök a sarokban, iszom a vodkát, és nagyon, nagyon rosszul vagyok. Hanem mentem dolgozni másnap ugyanúgy, és próbáltam talpra állni. Hát ez ilyen. Akkor én még sporttévés voltam, semmit nem tudtak a tévében arról, hogy mi van körülöttem, illetve hát olvashatták az újságban, hogy a frekvenciával milyen cirkusz van. Azt mondod, hogy nem tudtak a kollégák erről semmit. Tudatosan? Te ezt Persze, nem mutatod? Persze, hát nem fogok panaszkodni. De miért nem? Mert minek? Segíteni nem tudnak rajta, a nyávogásomat meg minek hallgassák? Az, hogy ügy van, azt tudták. Nyilván. De hát ezt nem fogom ráönteni mindenkire, mert minek? Te akkor nagyon nyúzott, zaklatott, nyughatatlan voltál? Szerintem igen, azért megviselt.
És mondom, még egyszer, rosszabbul viseltem azt, hogy vesztek, mert azt nem szeretek. Azt mondják, igen. Mondják? Mondják. Na majd erre akkor én kérdezek vissza mindjárt. Mint az, hogy elmegy a házam. Mert azzal úgy voltam, hogy pénz, kő, oké. Majd lesz, vagy ha nem, akkor nem. De veszteni, hogy olyan ügyben, amiben a napnál világosabb, hogy igazam van, az megviselt. Nem jó néha veszteni? Szerintem soha nem jó Soha veszteni. nem jó? Hát milyen sportoló az, aki szeret veszteni? Sokat tanultam abból, hogy vesztettem, ez így van. De ezt akkor mondod utólag, amikor már nyertél. Ezt azt a Popper mondta, hogy mennyivel más látószög a padlóról nézni azt, ami korábban föntről tűnt egyértelműnek. Hát például. Meg ugye, amikor nyertél már, megint nyertél már valamit, most mindegy, miről beszélünk, sportról, az életben, bármiről, akkor onnan könnyebb visszatekintve azt mondani, hogy mennyi mindent tanultam abból, hogy vesztettem, de amikor ott vagy, hát a fenének se hiányzott. De jól sejtem, ez az időszak volt leginkább, amely keltetője volt annak, hogy a Jóisten felé fordulj. Tehát ez a recsenés... Ez biztos, ez egészen biztos, persze. Na azt mondod, hogy pár jellemző vonásodról beszélünk, visszakérdeztél erre, hogy na, nem tudsz hát persze. veszíteni. Ez az egyik, hogy nem tudsz veszíteni, ezt mondják. De miben, vagy hogy? Hát, hogy nem szeret. Az Egone nem szeret veszíteni. Például, amikor a gyerekeimmel játszom, hibátlan vesztes vagyok. De csak velük szemben. Hát mással nem nagyon szoktam. De ha veszítesz bármiben ma, Igen. akkor magadba csalódsz? Kudarcként éled meg? Mit okoz ez benned? Nyilván egy rossz érzés, egy hiányérzet a tekintetben, hogy megtettem-e mindent. Ugye az én gyerekeim sportolnak. Én azt szoktam nekik mondani, hogy hogy nincs vége, amíg nincs vége. Amíg nem nyerünk. Nem, amíg nincs vége, addig küzdünk. Tehát olyan nincs, hogy látom, hogy 50 méter az előnye, és feladom. Legyen 30, és veszíts úgy, de megtettél mindent. Szerintem ez iszonyú fontos. Nem csak a sportban, ez az életben is nagyon fontos. Tegyél meg mindent. Ha vesztesz, azt el kell fogadni. Gratulálni kell, át kell ölelni az ellenfeledet, és ha győztél, akkor még inkább. Akkor még inkább. A Pungor András által írt rólad szóló könyvben Buda Sándor például a következőt mondja rólad, hogy nagyon kitartasz a saját akaratod mellett, ugyanakkor, ha ennek ellent mondanak, vagy felhívják a figyelmet, hogy ez nem biztos, hogy jó, akkor te könnyen megsértődsz. Te sértődékeny ember vagy. Azt mondta, óvatosan kell veled bánni és közölni ezeket a dolgokat. Igen, azt hiszem, hogy engem meg lehet sérteni, és van egy nagyon rossz tulajdonságom, hogy 10 perc múlva nem emlékszem rá. De az alatt a 10 perc alatt vérig sértődsz? Hogyne? Tehát kivetem magam az ablakon, vagy kidobom őt az ablakot, vérig 10 perc van, nem tudom felidézni, de egyébként ez Zsanettel is így van otthon, és alapvetően úgy van, hogy én 10 perccel később nem tudom, hogy min haragudtunk meg egymásra. De mivel lehet téged megsérteni? Szakmai hiúság? Szerintem igen. Szerintem például igen. Amikor az angol többségi tulajdonosok megjelentek a Danubiusban, ez ugye a privatizáció 1997-98, mi a Buza Sanyival a zenén dolgoztunk rengeteget. És elkezdtük bepakolni a szelektorba, a zenei szerkesztő programba azokat a dalokat, amikről úgy gondoltuk, hogy a megújuló Danubius Rádió zenei alapját fogják képezni, majd megjelent egy Stephen Ryan nevű úr Londonból, és azt mondta, hogy na ezt akkor ahogy van, töröljük, itt gitárzene nem lesz, rockzene nem lesz, majd én hozom, hogy mit kell játszani. És ott ültünk, és én emlékszem, a Sanyi röhögött, én meg tomboltam. A kettőnk között karakterben ez az alapvető különbség, hogy szerintem a Sanyi belül örlődik, én meg tombolok. Akkor milyen vagy, ha tombolsz? Ordítozol? Hát régen volt olyan, ma már nem. Főnökként? Azt hiszem, igazán olyan kétszer volt. Egyszer tokostul ment az ajtó, de annak az is az oka volt, hogy ott egy barátommal vesztem össze szakmailag, és az különösen nagy emóciókat váltott ki belőlem. A másik pedig az volt, amikor egy kolléga azt mondta, hogy nem hajlandó. És teljesen értetlenül álltam, hogy hát ezt hogy? Mi az, hogy nem hajlandó? Nem kértem semmi extrát, csak azt, hogy végezze a munkáját. Jó fej voltál te akkor, főnökként? Szerintem ma jobb fej vagyok.
Nem. Ez egy fejlődési folyamat kellene, hogy legyen. Tehát olyan, hogy valaki 20 évesen főnök lesz, és ő jó főnök, az egy rendkívül ritka áldott állapot lehet, mert azt meg kell tanulni. És nem is főnöknek lenni kell megtanulni, hanem olyan embernek kell lenni megtanulni, amitől alkalmassá válsz főnöknek. Ezek szerint akkor úgy gondolod, hogy még nem voltál az? Nem voltam én készen. Ma már tudnám, hogy kell kezelni a szituációkat, de szerencsére nem vagyok főnök. Ma nem lennél jó főnök? De szerintem ma jó főnök lennék, de szerencsére nem vagyok. De miért szerencsére? Nem hiányzik? Amikor a rádiós dolgok véget értek 2009 körül, akkor én úgy voltam vele, hogy ez most jó, meg volt vele baj, volt benne rengeteg öröm, rengeteg siker. Azért én ott 20 évig voltam majdnem főnök. De most egy kicsikét küzdjön más, én meg bemegyek, ahogy láttam a kollégáktól, megkérdezem, hogy van-e kávé, és leülök a mikrofonhoz. Mennyivel jobb. És aztán ez így maradt. A másik példám a jó pénzügyi szimatra. Szívemhez kaptam, amikor ennek nyomára bukkantam, az a 3+2 zenekar. Ha valaki nem tudná, a 90-es évek elején, tehát a 80-as évek végén egy vajdasági zenekar egészen elképesztő sikereket aratott, vidéken feltétlen. A Kombiné, a Kicsinyfalumot születtem én. Ugye, hogy tudod? Én abszolút, én hallgattam ez gyerekkoromban, nem önszántamból, de hallgattam. És azon gondolkodtam, hogy ennyi idő után talán elárulható. Te úgy érezted, hogy azért ez nem a magas művészet, de lehet rajta keresni, mert hogy te voltál a menedzserük, mint több a konferenciéjuk is, vagy ennyi idő után most már elismered, hogy te rajongója vagy ennek a zenének. Nem. Én a blues rock zenének vagyok a rajongója. Szerintem a Led Zeppelin minden idők legjobb zenekara, és hát ha valami van, akkor most is azt hallgatom. Hát akkor volt egy rendezőirodám. Na tessék. Az élet. Amikor apu meghalt, ott maradt rengeteg előadás konferencié nélkül, amik le voltak kötve. Mert apu úgy tudta, hogy ő februártól dolgozhat januárban. Januárban elkezdte az összes előadást vállalni, vagy szervezni. És február elején meg is halt. És attól, hogy én ezt itt elrendeztem, attól ez úgy tűnt, mintha minden menne tovább. Na és ez fejlődött odáig föl, hogy turnékat csináltunk Hobónak, P-Boxnak. Na látod, ehhez azért kell szimat. Nem, ez az élet hozta. De, igen, de hogy megálltad a helyet, láttad, miben van lehetőség, de tudtad menedzselni. De hát ez megint nem a pénzről szól. Nekem hogy vasam nem maradt abból a dologból, jól éltem. Tehát, ahogy egy 20 éves, amikor van pénze, él, én úgy éltem. De nem lett belőle ház, és kezdte Éva kolléganőm, azt mondja egyik nap, hogy te Egon, van itt egy zenekar, hát hallgass már meg, ezek meg vannak őrülve. Borzasztó. Ez volt az első gondolat? Bugyi Zoli, ne haragudj érte, ha belebotlasz. Hát ez szörnyű. De azt mondja, de én értem, de tódulnak az emberek. Menjünk már, nézzük meg őket. De mi zavart benne? Mit éreztél? Hát, hogy rossz. Hát, hogy rossz. Hogy primitív. Hogy műzene. Tehát, hogy a magyar nóta és a popzene egészen furcsa elegye. És aztán elmentünk Temerinbe, ahol egy vendéglőben ott játszott a 3+2 zenekar, ők maguk. És egy lélek nem volt az étteremben, találkoztunk Bugyi Brothers-szel, a 3 Bugyival, elkezdtünk beszélgetni, mondtam, hogy én már hallottam a kazettájukat, tudom, hogy mekkora sikerük van, dolgoznánk velük. És legnagyobb meglepetésem, senki nem kereste őket korábban. Voltak lemezeik már Jugoszláviában, senki nem kereste Magyarországról őket. Tehát az, hogy ők Magyarországon akkor olyan iszonytatóan nagy sztárok voltak, annak felelőse Rónai Egon. Tehát ezt neked részben a teljes egészében nem veszem magamra, mert ott a déli vidékeken, Mohács, Baja, Szeged környékén ők addigra már sztárok voltak. A kocsik csomagtartójából a hamisított kazettákat tucatjával adták el a vásárban. Ugye ez az a korszak volt, amikor Lagzi Lajcsi feltűnt, Kadlott Károly, tehát ez egy... Sógorok, és egy csomó ilyen Szivárvány. Azt a mindenit, igen. Hát ők lettek aztán az oszlopai a Lakodalmas Rock Fesztiválnak, ami a Budapest Sportcsarnokban megtöltötte a házat. Amit te szerveztél? Amit én. Jusz László volt a konferencié. Tehát te a Budapest Sportcsarnokban erre a műfajra alapoztál
egy rendezvényt, és azt mondod, hogy neked nincs pénzügyi érzéked. Azt mondom, hogy én egy balek vagyok. Balek? Hát az történt, hogy azt egy olyan szervezettel csináltuk meg, amely szervezet vezetői utána Svédországba diszidálva elvitték az egész kasszát. Ezt nem mondod. Dehogy nem. Dehogy nem. Lajos és Lilian. Dehogy nem. Te nem kerestél rajta semmit? De ez így nem igaz. Azon semmit nem kerestem. De hát egyébként én végigjártam velük az országot. Tehát De mit csinált? Odaálltál, és azt mondtad, hogy hölgyeim és olyan következik a halvány őszi rózsa? ennél rosszabb a helyzet. Mert hogy az elején ez úgy volt, hogy a Zoli konferálta magukat. És hát Zoli nem volt a szavak embere. És egyik alkalommal volt valami probléma, és ott hosszú perceket kellett volna beszélni, és az Zoli teljesen lefagyott, hogy mi legyen, és mondtam, hogy jó, akkor bemegyek. Mondok majd valamit a kedves közönségnek, és nem tudom, valamit ott halandzsáztam. És annyira megtetszett a bugyi fiúknak az, ahogy én ott, hogy közölték, hogy nem vagyunk hajlandók színpadra lépni legközelebb, ha te nem konferálsz. Ez így indult, és akkor mitől volt 20-30 előadás, ahol én konferáltam őket. Ezt megbocsátotta neked a magyar értelmiség? Szerintem a magyar értelmiséget ez egyáltalán nem érdekelte soha. Mert hozzáteszem, a magyar értelmiség ott ült a lelátón, meg ott ült a nézőtereken, meg ott ült az első sorokban, a sportcsarnokokban. Mert ma finnyáskodnak, ha szóba jön a 3+2. Persze, akkor is finnyáskodtak, akkor is ízlésterror, közbotrány, mindenféle jelző volt, de erre én azt mondanám illő tisztelettel, hogy a közönség ízlését lenézni, lekezelni, az sosem jó. Ugyancsak a könyvből kinyerve egy mondatot, Ráth Géber László, aki ugye legendás és ikonikus kosárlabdaedző, te a kosár labdával is szoros viszonyt ápoltál, azt mondja ebben a könyvben, hogy sokat rosszalkodtunk Egonnal, de erről nem szeretnék most többet mondani. És én akarok? Hát ez a kérdés, hogy mi osztható meg mindebből, mert nem ismerjük ezt az oldalat, hogy milyen a Rónai Egon, amikor rosszalkodik. Hát a Lacival nekünk voltak kalandjaink, hiszen jártuk a világot. Azok valóban emlékezetesek. A Lacival nagyon lehetett mulatni. Meg egyébként nagyon lehetett dühöngeni. Tehát egy rosszul sikerült meccs után, és ezt senki ne úgy képzelje, hogy ilyenkor lemegy a bárba a féltársaság és jól berúg. Egy rosszul sikerült meccs után ott éjjel 4-ig szakmázás van. 6-8 órán keresztül erről szól minden. De azt mondod, hogy lehetett vele mulatni. Lehetett. Ebbe te partner volt. Hát persze. Te tudsz mulatni? Hát akkor még tudtam. Most már kevésbé. Másfajta életet élek. Egyrészt nagyon be van osztva, mert mondtad, hogy rengeteg a munka, ez tudatosságot igényel naptárkezelésben, esti lefekvésben és reggeli kelésben is. Na várj, ezen ne lépjünk túl, légy szíves. Van 5 gyerek. Ebből 2 már felnőtt, Hát, de de azért még 3 mennyire? pici. Csinálsz hány műsort most? Vagy 3 Sokat. formátum megy, vagy 4? Hát vannak a rádióműsorok, van emellett a konkrétan, a húzós, meg hát van a mérleg, ami most egy nem tudom meddig tartó időszakos podcast. Ez heti 10-valahány műsor. A rádióval együtt igen, de hát a rádiót ne tekintsük egyenértékű terhelésnek egy tévéadással, mert nem az. Az elmúlt másfél évben 2-szer találkoztunk premiéren, tehát a társasági életet is azért gyakoroljátok. Mikor készülsz? Mikor alszol? Reggeltől estig készülök, és sajnos keveset alszom. Mennyit Azt alszol? hiszem látszik. Hát most beállt ez a napi 6 óra. És ez nem kevés? De. Ez úgy van, hogy a 6 óra néha 5 óra 20, meg 5 óra 40, és akkor hétvégén van egy ilyen alszom 8,5 órát, és akkor így egyensúlyba kerül az átlag 6 óra. De hát ez hozzátartozik, hogy a gyerekeim sportolnak, tehát a Dorka például reggel hetente 2-szer elmegy úszni. Azt hiszem majd sokkal többször, de akkor remélem már egyedül. De hát most még csak 11 éves. Tehát ez azt jelenti, hogy 4 óra 50-kor kelek, hogy 5:50-re az úszodában legyen. És ez független attól, hogy én mikor feküdtem le, neki menni kell. És ugye az a munkamegosztás köztünk, hogy amíg én elviszem a Dorkát, meg visszahozom a Dorkát, addig a Zsani elkészíti a többieket, összerakja a Dorkának is a 10 órait, és akkor a gyerekek jönnek le, én viszem tovább őket, a másik 2-t. És még el se kezdődött a munkával teli nap tulajdonképpen. De az már elkezdődött. Az elkezdődött? Hát persze, tehát... Mert nyomogatott közben a telefonon? Hogyne. Tehát ez egy folyamatos jelenlét a közösségi médiában. Nem is ott hírkereső és különböző portálok olvasása. Úgy van ez, hogy nekem a munkám egy része az élvezet.
Tehát amikor Léner Péter arról mesél nekem a Húzósban, hogy most ez a konkrét mostani példa, hogy ő hogyan volt a Törőcsik Marival, és hogyan üzengettek egymásnak, és ki mit mondott a másiknak. Ez nekem egy öröm, hogy ezt én hallgatom. Mert ezek elvesznek, ezek az élmények, ezek a történetek. Nekem megosztja, nekem elmondja. Ezt a részét érzem. De, Értem. De hogy ezt csinálod te is. Igen. De mennyit készülsz egy Léner Péterre? Sokat. Mennyit tudsz? Sokat. Meg is lepődött. Hála Istennek. Azt szeretem a legjobban, amikor a riportalany azt mondja, ezt honnan tudja? Mert ez egy visszaigazolása annak, hogy igen, készültem. Szerintem az iszonyú fontos. Abszolút én készülős elengedhetetlen, vagyok. én is Készülős vagyok. Sajnos én nem tudok leülni úgy. De van egy ilyen fizikai visszatartó erő. Nem tudok úgy odaülni az asztalhoz, hogy nem. Akkor még kérek 10 percet. Volt olyan, hogy valami eszembe jutott, és mondtam a vendégnek, hogy tud várni 10 percet? Valaminek utána járnék. Nem tudta, hogy róla van szó. És utána néztem, semmi értelme nem volt, mert szóba sem került az egész, de másképp ültem oda. Ez világos, ezt abszolút átérzem. Csak nem tudom, hogy 13 interjúra hogy lehet fölkészülni egy héten. Hát a 13 az nem igaz, hát az nem 13 interjú, de egyébként mondjuk egy rádióműsor kapcsán, hogy ott van 3 téma a kulturális műsorban naponta, a 3 téma az nem igényelhet több órát. Néha van egy olyan riportalany ott is, akire külön felkészülök, de alapvetően a háttéranyag, amit a szerkesztőktől kapok, és kiváló szerkesztőim vannak, ott a legtöbb esetben elegendő. Tehát ott nem kell utána járnom. Azt észrevennéd-e? Szerintem ez minden profira, minden szakmában, sokra jutott emberre érvényes. Amikor már az automatizmusok és a rutin működtetik. Volt, hogy észrevettem. Hogyne. Nagyon rossz. Nagyon rossz érzés. Olyan, mintha nem csináltam volna meg. Tehát, hogy ott voltam, nem emlékszem a mondataira. Annál vacakabb azért nincs. Azt szerinted én észrevettem, a néző észrevette, vagy ki vette ezt észre? Én. És az már bőven elég. Ha te észrevennéd, lehet, hogy te észrevennéd, mert szakmabeli vagy, és ugyanazt csinálod, amit én jobbára, és kiválóan csinálod, tehát pontosan tudod a mechanizmusokat. De ha a közönség észreveszi, az azt jelenti, hogy én elkezdtem így működni. Hát ennek ott van vége. Akkor észreveszi, hogy nem vagyok ott, nem vagyok felkészült, nem vagyok jelen, nem reagálok. Tét nélküli lesz. Amíg van tétje, addig nézik. Fogsz te tudni nem dolgozni? 10 év Akarok múlva? én nem dolgozni? 10 év ez a múlva? kérdés. Nem akarok. Nem akarok. Az más kérdés, hogy nyilván ennyit nem lehet 71 néhány éves korban dolgozni, vagy nem tudom, hogy lehet-e, de még nem próbáltam, hiszen még odébb van, de azt nem tudom elképzelni, hogy én nem csinálok semmit. Nem Nyilván, tudnál füvet nyírni, De szoktam. unokázni, Hát az nincs még. de majd lesz. Hát egyszer remélem. Ezt nem tudnád? De hát gyerekezni is tudok, tehát Igen. unokázni is fogok nyilván, mert én nagyon szeretem a gyerekeket. Tényleg nagyon. És nagyon, az egyetlen lelkiismert furdalásom egyébként az életünkkel kapcsolatban, hogy többet kéne velük lenni, mert egy csomószor úgy van, hogy délelőtt, vagy reggel látom őket, elviszem őket az iskolába, és az egész napi kapcsolatom ennyi volt. Mert mire ők jönnek haza, én már benn vagyok a rádióban, mondjuk egyenes beszéd van, este haza se jövök onnan, és hát akkor mire én hazaérek, ők alszanak. De, tehát ez hiányzik, de azt én nem tudom elképzelni, hogy én mondjuk nem csinálok műsort, vagy nem írok könyvet, vagy hogy csak ülök, csak úgy vagyok. Néha el tudom képzelni, milyen jó lenne, hogy hétvégén csak úgy vagyok. De még akkor De hogy sem. életformaszerűen az nincs benne. És megírod a regényed? Na. 10 év múlva? A regényem. Azt most már rég meg kellett volna írni. Minél tovább tolom, annál inkább jön velem az a félelem, hogy elmegy az az idő, amikor jelent még valamit. Ugye itt egy olyan regényről van szó, amiben benne van apám története, a II. Világháború, a művészvilág, és mindaz, ami abban a korban ezzel együtt járt. Elég jól ismerem, és apurám hagyott egy könyvet, egy saját be nem fejezett regényt, amiből szintén tudok dolgozni. Igazán el kéne kezdeni, mert hát nem tartok sehol. Hát majd 2 fűnyírás közt. Ugye? 10-valahány év Ugye? múlva. Legyen úgy. Maradjunk ebbe. Jó, hogy itt volt. Köszönöm. Köszönöm én is.